Második gyöngy. Anyahita és mazda jelenléte. Első fejezet. Anyahita ott ült elődeinek az ősrégi szent szikláin, a Manó hegy lábainál, s maga őrizte a teheneket és juhokat. Az ő szelleme végigvándorolt, mind a ma helységeken, melyeket ő nemes atya életében messze távoli országokban látott, s némely eseményekre visszaemlékezett miket mikor látott és hallott, mégis úgy tűnt fel előtte, nem éri meg a fáradtságot, hogy az akkor kifejtett pompa fölött tovább gondolkozzék. Mivel az ő éles szemei az emberek minden gőgjében nem láttak egyebet, csak beképzeltséget és ámítást a gondolkodásban, s az öltözködésben limlomot és álcsillogást. Rózsás szája szegletét néha meg-megrángatta. A fejét megmegrángatta a világ csalfa híúsága fölött, és az emberek két színűsége fölött. Ő csodálkozott a hazugságok és csalások fölött, mikkel egyik ember a másik iránt viselkedett, és kétej támad benne a föld gyermekeinek egészséges emberi értelme iránt. A nagyváros dicső bölcsesség csarnokában azt mondták néki. A föld még bölcsőjében fekszik, és az ember csak egy maroknyi évezred óta egzisztál a földön. Ha ő ezt a tanítást átgondolta, akkor nyugtalan szelleme csillapodott ugyan, azonban szíve csak akkor talált teljes békére, ha visszaemlékezett a messze távoli ország bölcs férfiújának a bizonykodására. A valóságban az ember csak egy új jövevény, így ő még a bölcsőben fekszik, ha éppenséggel nem még az anyatestben. Azon férfiak pedig, akik a messze távoli országokban bölcseknek tartattak, most anyahita előtt értelem és ítélet dolgában nagyon tökéletlennek látszottak, és ő álmélkodott afelett, Miképpen lehetett az, hogy ezen férfiak oly befolyásos állásokat és oly nagy helyeket töltöttek be? Az ilyen férfiakat anyahita az ő szívében lebecsülte volna egyébként, ha a jó szellem őt nem emlékeztette volna az ő kiskorú fiatalságának gyermeki gondolataira. Így anyahita csak mosolyogni tudott, miként egy anya, akinél a gyermek csacsogása és fecsegése szelíd mosolyt csal elő. Mégis egy ünnepélyes gondolat nyugtalanította anyahita szellemét. Ez egy beszéd volt, midőn Isten az emberekkel közlekedett, s vándorolgatott, s költőket és látnokokat lelkesített, hogy az ő szavait fölírják, és az ő nevében csodákat műveljenek. Úgy van ez, kiáltotta anyahita. Akkor én kérni fogom a mennyek urát, hogy hozzám szóljon, s az én kicsinségemnek a nagy élettitkokat kinyilatkoztassa. Buzogányát övének gyűrűjébe dugta, állát bottyára támasztá, és szemeit az égre ragyogtatá, hol a kék égbolt a magasság mérhetetlenségét és a térség sűrűségét éltette. Itt-ott fölemelkedett egy-egy kis bárányfelhő a távoli nyugat eső felhőitől űzve, hogy a kimondhatatlannak a nyelvezetén szóljon, miközben a misztikus akarana rúnáit karcolgatták, melyeket ember nem tud kibetűzni, ha csak az elemek világának benső jelentését meg nem ismeri. Anyahita ábrázata sugárzott az éter régiókból integető felhők megpillantásánál, s ajkai imára nyílottak, mondván. Ó, te örökkévaló, kinek fönséges jelenléte minden térséget bevilágít, s ezerszeresen is, tízezerszeresen is még többszörösen megnyilvánul, kinek tökéletességei mindenütt, és minden időben vég nélkül a legragyogóbban kimagastanak te vagy az, kinek nevei oly számosak, mint az ember ideáljai, míg az ő formáikban mindig változnak, mégis alapgondolatukban mindig ugyanazok maradnak. Te, aki Isten vagy az Istenek gyülekezetének közepette, te az egy, kinek szeretete és szánalma határokat nem ismer, kinek választása a mindeneknek választása az éter kristályfényeinek miriádjai hirdetik éjjel a te tündöklésedet, s korsed az ő sok-sok ezer nyíl gyorsan rohanó paripáival néked nappal megadja az illő tiszteletet. A vizek a te dicsőségedről engedeznek. A hegyek hatalmasan tornyosulva a te legszentebb nevedet magasztalják. A jószág az ezernyi dombokon a te nagy lelkűségedről beszél a juhok, stehenek, az ő pompás szőrzetükkel díszelegve, a te jóságodat emlegetik, biztos karámjaikban. A mezők kalászai a te bőségedet magasztalják, s a föld gyümölcseit elbájoltá teszi, az ő túl áradottságuk nagy látványossága, fejeiket meghajtván az áldás súlya alatt a szőlő teli édessége kicsordul a te drágalátos jelenléted megpillantásánál, átlépve a különbségek korlátait. Rámutat a boldogság felső birodalmaira, megteremti a szeretet újabb kötelékét, melyek a kinvaton át a soha nem végződő szféráiba vezetnek. Még a magányos ibolya is a te mesterkezedet hirdeti az ő ékes színpompája sokféleségében. A fűszál boldognak érzi magát, s fejét fölemeli, büszkelkedvén a te színkeverő művészeteddel, mely a legtehetségesebb művész legfinomabb munkáival is dacol. Az oroszlán a te ádász haragod ereje által ordít, és bők barlangjában. A kígyó a sziklák közt a te sokféle utad fordulatait nyilvánítja ki, melyek mind a célra vezetnek. A rengeteg erdők állatai a te szellemdús művészetedről mesélnek, hogy a te céljaidat elérjék. Míg a madarak a fák sudarán egy rendkívül csodás dicsőségről haddalolnak, s a költőt az ő szerzeményeivel és a szárnyaló muzsikust az ő gyönge dallamával dacosan kihívják. Igen, te oly nagy és oly csodás vagy, hogy a te másolásodra minden próbálkozásunk oly nevetséges, mint dicsőítgetésünk Melyekkel a kezed művét illetjük a természetben, amelynek elmés jelentősége ugyan hódolatot parancsol, de melynek valósága talány marad. Ami még azt is bámulatba ejti, aki az ő összes érzékeit tökéletesen kifejlesztette is. És az úgy megzavar, hogy minden ékes szólásunkban is téged egyszerűen mazdának nevezünk, és tovább semmit sem tudunk. Mint hogy köny áradatba merülünk, mely a te szerelmed tengerébe ömlik, hálából, az elért megvalósulásért, mely szerint mi véled egyek vagyunk. Ama tiszteletben és kedvezésben részesülvén, hogy a te szövetségeseid és a te uralmadnak örökösei lehetünk, a tér teljes végtelenségén át, és az idő minden örökké valóságában. Örvendj és vígadj, ó Mazda! Légy mindenkor áldva, s magasztalva a te szövetségeseid által. Hadd vezess te minket tovább győzelemről győzelemre. Én te néked mindenkoron jóleső áldozatot hozok hangos magasztalással, az áldozatok legünnepibb áldozatát, vagyis jószágaidat gondozom, mezőidet öntözöm, csatornákat építek, s a földet felszántogatom. Istállókat készítek jól rendezett és jól szellőző helyiségekkel a jószág nagy örömére. Az otthonról gondoskodom, slakhelyeit szépítgetem. A levegőt tűzlángokkal és kellemes, démont űző illatokkal tisztán tartom. Az olajlámpákat megtöltöm és meggyújtom, miknek fénye az igaz hitűeket a te bölcsességedre emlékeztesse. Igen, élet kötelességeimet engedelmességgel teljesítem, és azokat jól elvégzem. Sőt, jobban, mint jól. Igen, oly mértékben, hogy én örömmel töltsem be az én szövetségemet, mely közös egyezéssel és összhangban kötetett készséggel a te király családbeli szövetségeseiddel, azt a szövetséget, melyet én tevéled, a te isteni jelenlétedben megújítottam Ó, te dicső ragyogása a hatalmas tündöklő fénynek! Fáradozásaimmal én mindent a legteljesebb tisztelettel akarok véghez vinni, hogy én itt a földön örökké emlékezzem az én életem céljára. Oly célra, mely minden más céloknak fölötte áll, és pedig én itt a földön azért vagyok, hogy azt termékenyít tegyem. A pusztákat paradicsommá fejleszem, paradicsommá, mely Istennek és az ő szövetségeseinek illő lakhelyül szolgáljon. E célra viruljon minden dolog állandó békében. Ez az én óhajom. Úgy legyen. Az idegen szavak értelmezése Elődök sziklája Ez az ősök köve, rúnakő. A manó hegy egy a Manó hegyláncnak számos a felhőkben nyúló hegyei közül, melyet szentnek tartottak a masok proféta miatt, akik annak csúcsát megmázták, hogy a Mazda Úristen minden hatóságának hódolatot parancsoló terjedelmét ámulva szemléljék. Minden valószínűség szerint egy titkos, elrejtett hely ősiratok megőrzésére. Akarana, vagy Zrvan Akarana végtelen idő és végtelen tér, hol minden teremtés oka fennáll. Mazdának számtalan szövetségesei, a győzedelmesek. A rúna azt jelenti hieroglifák. Kinvat, vagy kinvat hid, azon ösvény, melyen a lélek más világba átmegy. Ha a lélek igaz, akkor könnyen megy be a jó gondolat, jó szó, és jó tett mennyországába. Ha azonban istentelen, akkor lezuhan a hídról a rossz gondolat, szó és tett tájaira. Kinvat jelenti a tobozmirigyet is, mely a szellemi megkülönböztetésnek a székhelye. Jóleső áldozat Ez szólásmód. Jóleső áldozatot hozni, vagy áldozat, mely a meghallgattatásra érdemes. Egy tenéked Isten jó leső áldozat, hangos magasztalással. Ehelyett a párszik azt mondják, egy áldozat, mely a dastúr, azaz pap, ajkairól jön, meghallgattatik. Jó és jobb. Minden ember kettős természete ez, nem jó és rossz. Bármi is lássék ellenségesnek a jobbért való küzdelemben, efelől azt tartják, hogy a materiel, gonosz principiumnak kell annak okát tulajdonítani, mely nem tart lépést a gondviselés, a sors és a végzet háromegységű, szent háromságú működésével. Ezen helytelen világnézet által az ember saját magát bonyolult helyzetbe juttatja, melynek megoldása és leküzdése az ő feladata is célja. Ahol mindig kedvező eredmények jegyezhetők fel, ott a materiál principium hozzájárult az Isten teremtéseinek növeléséhez. Míg ha a materiál principium használatlanul marad, akkor a fejlődés visszafelé megy. Azt tartják, hogy az embernek mások hasznára kell lennie. Hogy ez megvalósítható legyen, tudatában kell lennie itt a földön való céljának. Az intő fő motto ez. Én a földön azért vagyok, hogy azt termővé tegyem. S a pusztákat paradicsommá alakítsam. Paradicsommá, mely Istennek és az ő szövetségeseinek szolgáljon, hogy abban lakozhassanak.